ettől a hétvégétől azt várom, hogy egy nagyon jó közösség alakuljon ki, így külföldi kapcsolatokban is. Azért jöttem az SMP-re, mert egyrészt érdekel Krakkó, mint a város, meg voltam 2 éve is, az is nagyon jó volt, meg a magyarországi pitek is nagyon tetszettek. Vagyunk Krakkóban, rengeteg sok utazás volt az ára, de megérte. Már a tájak is szép volt, társaság az fantasztikus, és várom, hogy itt mik lesznek a programok, és mivel tudnak lenyűgözni minket lengyel társaink. Most kis csoportban beszélgettünk, 4 részre voltunk osztva, 2 angol és 2 magyar csoportban, és nagy része hivatásról beszélgettünk, meg hogy kikre nézünk fel. Szombaton délután elmentünk Krakkóba városnézni, kisebb csoportokban mentünk, és volt egy turista vezetőnk, úgymond, aki bemutatta az adott környéket, ahol mentünk, mesélt róla egy kicsit. Nagyon jó volt a szombat esti tánc, jó volt ismerkedni a lengyelekkel, meg együtt táncolni, bulizni velük. Ez volt a 2025-ös SMP, várunk titeket szeretettel jövőre is!